Üdvözlök mindenkit, a mai videóban a 43-as számú vasútvonalat fogjuk beutazni. A Mezőfalva Részéles vasútvonala. Dunaújvárosról indulunk, egészen Simontornyáig fogunk a mai videóban elutazni. A 43-as számú vasútvonal egy nem villamosított egyvágányú vasútvonal, amelyet egy darab BZ-mód szolgál ki a mezőföldön, amely tulajdonképpen a Puszta-Szabolcs-Dunaújváros-Paks vasútvonal kiegészítése. Az utóbbi vasútvonalon teherforgalom van már csak, személyforgalom már egy jó ideje nincsen, viszont ugye ezen a 43-as számú vasútvonalon egy viszonylag jó menetrend van. Ez a Mezőfalva Részéles közti vonalszakasz 21 km, és a maximális megengedett sebesség 100 km/h, ami nagyon jó egy mellékvonalhoz képest. Mi ezt most ki is élvezzük a BZ-vel, ugye 80-nal tudunk menni, de azért vannak a lassú jelek is. Most egy felújított BZ motorral csapatunk a vonalon, ez pontosan 117-210-es számú BZ motor. Ez kérem szépen Nyíregyházi honos, tehát jó messze került az otthonától. Nem is annyira régen közlekednek Dunaújváros és Simontornya között a BZ autók, vagyis a vonatok. 2-3-4 éve azt hiszem még Cecéről indultak. Ezt onnan is tudom, hogy én voltam Cecén, ami hát egy eléggé rövid videó lett. Természetesen a Gemenc Interrégió vonatot is majd pótolni fogjuk valamikor. Ezt a vasútvonalat 1954. január 14-én adták át, olyan célból, hogy a Komlóról érkező szenet rövidebb útvonalon tudják Dunaújváros fele vinni, és ezért ugye megépült ez a vasútvonal, tehát nem pont személyszállítási célból épült. Illetve egy kis pontosítás, hogy azért is épült ugye ez a vasútvonal, hogy teherszállítási célokból, de hogy ne kelljen Puszta-Szabolcson keresztül vinni, mert ugye az most is le van terhelve, de valószínűleg akkor is le volt, tehermentesítsék úgymond. A 42-es vonal Sztálinváros Mezőfalva közötti szakaszát teljesen új nyomvonalat építették, így a Nagyvegyném közösség határában megszűnt a vasút, vele együtt az ott működő megálló rakodóhely. Az új vasúti pálya külterületi lakóhelynek számító Újvegyném határában haladt el. Nyilvánvalóan fontosabb volt a Komlói Szén útjának a lerövidítése, akkor még alacsony lélekszámú közösség közvetlen vasúti kapcsolatának biztosítása. Az új szakasz dél felől csatlakozó Sztálinváros vasútállomáshoz. A másik oldalon volt a megállóhely, egyébként Újvegyném, de esik az eső, meg be van párásodva az ablak, tehát esélytelen. A vasútépítési munkák, valamint a Nagykarácsony felső, Nagykarácsony alap és Részéles alsó felvételi épületei 1953. szeptember 15-ére készültek el. A termentesítő vasútvonal Részéleson csatlakozik a Puszta-Szabolcs-Pécs vasútvonalhoz. És akkor érkezünk Mezőfalva vasútállomásra.
akkor itt egy szép hosszú sor tartályokból álló tehervonatot láthattunk. A legtöbb megálló a bal oldalon lesz. Egy megállót most nem is tudok majd felvenni, de ezután majd természetesen akkor oda megyek az ajtóhoz, aztán ott fel fogjuk venni a többi megállót. Tényleg nem a legjobb napot sikerült kiválasztani, esik, és most tiszta párás ablak, de hát így tudom felvenni a következő megállóhelyünket, alap megállóhely. Utána már csak Rétszélas alsó és Rétszélas, és utána majd a Buszta-Szabolcs-Pécs vasútvonalon folytatjuk az utunkat egészen Simontornyáig. Alsó megállóhely. Ennyi a történet, és voltak leszállók. Itt is van a 40-es számú vasútvonal, most majd Rétszélastól ezen fogjuk folytatni a pályafutásunkat. És hát ez egy eléggé nagyon rossz helyen lévő állomás, pontosan 4,5 kilométerre van Rétszélastól, tehát a Rétszélas alsó megállóhely, ahol előbb jártunk, az van a legjobb, legközelebbi helyen Rétszélastól, az konkrétan ott van a falu szélén, de hát most nézem térképen 1 óra séta Rétszélas vasútállomástól, Rétszélas település. És Rétszélason vannak a keresztek, ugye itt ment mellettünk a Gemenc Interrégió, ami megy Bajára, itt nem áll meg Rétszélason, valamint itt találkozunk az S40-es személyvonattal, ami Dombóvártól Buszta-Szabolcson egyesülve az S42-vel
megy a délibe. De tényleg ennél rosszabb állomás, vagyis nem rossz az állomás annyira, hanem hogy ennyire messze a településtől én még nem nagyon láttam. Hát ilyen esős időben, hát Isten ments, hogy itt leszálljunk. Innentől kezdve a 40-es vonalon haladunk Simontornyáig, ameddig még lesz egy megállási pontunk majd. Itt pedig láthatjuk az előbb említett Kárbogád-Récilas-Baja vasútvonalat. Utolsó megállási pontunk pedig Sáregres, ami egy feltételes megállóhely. Tehát, hogyha S40-nel utaztok, akkor mindenképpen jelezzétek ezt a mozdonyvezetőnek, hogyha leszeretnétek szállni. Ahogy láthatjátok, ez is egy nagyon jó helyen van. Akkor már érkezünk is Simontornyára, ameddig a mai utunk tartott. A mai videóban az S431-es számú személyvonattal utaztunk. Ha tetszett a videó, mindenféleképpen jelezd egy lájkkal, valamint iratkozz fel. Sziasztok!